Sziasztok, kedves nézők! Ez itt az Extra Pont 5. adása. Eddig beszélgettünk már az összes szakosztály szövetségi kapitányával. Most itt az idő, hogy úgymond foglalkozást váltsunk. Nagy szeretettel köszöntöm 2025 évi játékvezetője díjas Barabás Balást, az első játékvezetőt az Extra Pont műsorában. Szia! Sziasztok, sziasztok, jó estét mindenkinek. Induljunk abból, hogy mint aminél gyakorlatilag mindenkinél elindítottuk a beszélgetést, hogy kerültél kapcsolatba az amerikai focival, és hát azon belül is, hogyan tetszett meg neked a játékvezetés? Teljes sztori, az teljesen vissza kell mennünk a 90-es évek közepére, amikor ugye fiatal koromban ugye a német RTL csatorna elkezdte közvetíteni a Super Bowlokat, tehát elérhető volt itt Magyarországon. És ha jól emlékszem, a 31. Super Bowl volt az első, amit még láttam, ez az, amikor a Green Bay a New Englandet verte meg, ugye ez 96 vagy 97 volt, már nem nagyon emlékszem, de igazából amikor véglegesen eldöntöttem, hogy ez a sport nekem nagyon tetszik, az a 34. Super Bowl volt talán, amikor a St. Louis Rams a Tennessee Titans-t verte meg a Super Bowl-on. Az tényleg az első olyan élményem volt, hogy a szívem majd kiugrik a helyéről, és akkor azóta én egyébként hűséges Rams fan vagyok, tehát hogy ha kérdezitek, hogy ki a kedvenc NFL csapatom, én ezt vállalom, hogy ott voltak nehezebb évek is. Utána elég sokáig tehát nézegettem a Super Bowlokat, de nem, tehát maga a sport, nem voltam hozzá közel, nem tudtunk hol utána olvasni. Ugye, és ugye amikor 2004-ben, ha jól emlékszem, a Sport TV elkezdte a magyarországi közvetítéseket, na onnantól kezdve minden meccset néztem. Aztán így a közvetítések alatt 2008-9 környékén ugye még a Sport TV nagyon komolyan minden egyes mérkőzésen így bemondták, hogy játékvezetőképzés jelentkezzél. És úgy voltam vele, hogy hát kéne, és végül is 2009-ben adtam be a derekamat, hogy na akkor jelentkezem, jelentkeztem is, és hát ugye 2010-ben, ha jól emlékszem, amikor áprilisban léptem először pályára. Korábban volt Hát sportmúltad valamelyik másik, ö, akár egyéni vagy én, csapatsporttal? én kosárlabdáztam, hogy mondjam, tinédzser koromban, versenyszerűen. Tehát onnantól kezdve az, hogy mi az, hogy mérkőzés, mi az, hogy edzés, mi az, hogy felfokozott idegállapot, azt pontosan ismerem. Mi játékvezetők, hát mi is felspannolt állapotban vagyunk minden meccsen, tehát hogy ez nekünk is ugyanolyan pontos esemény, mint a csapatoknak, tehát ezt mi sem vehetjük félvárról. Ti is érzitek a különbséget, amikor mondjuk egy HFL döntőn, vagy mondjuk egy válogatott meccsen kell lenni, hogy akkor még van bennetek egy ilyen extra druk? Mások nevében nem tudok beszélni, én magam nevében tudom azt mondani, hogy kezdjük ott, hogy van nekünk egy ilyen alapszabályunk, vagy ilyen alapmondatunk, hogy minden meccsre ugyanúgy megyünk ki, hiszen nem tudhatjuk, hogy az adott meccsen lehet, hogy van egy olyan játékos, akinek éppen az az élete mérkőzése. Ez lehet akár egy Divízió 2-es meccs, lehet egy Divízió 1-es, lehet egy válogatott meccs, lehet egy nem tudom én, barátságos mérkőzés, de nem engedhetjük egyszerűen meg azt magunknak, hogy úgy menjünk oda, hogy nem teljes felkészültséggel, meg odaadással. Tehát ez egy ilyen alap. De ettől függetlenül természetesen van olyan, tehát plusz druk mindig van bennünk, legalábbis bennem, amikor egy ilyen, hogy is mondjam, prémium mérkőzés van, hogy például válogatott mérkőzés, ahol tudjuk, hogy 2000-2500, esetleg még a korábbi HFL-eket, ha nézzük, 6000 néző előtt kell pályára menni, tehát a sok néző, a jó hangulat, az minket is ugyanúgy motivál, ugyanúgy felspannol, mint a csapatokat. Szerintem talán a legfontosabb téma, hogyha a játékvezetésről, meg a játékvezetői Mhm. pozícióról beszélgetünk, hogy a játékvezetés is minden sportágban, és az amerikai fociban, ahol időnként tényleg egészen apró mozdulatok észrevétele vagy észre nem vétele dönthet el egy szituációt, akkor jó, ha észrevétlen marad, és ez egyben egy borzasztó hálátlan alaphelyzetet szül számotokra. Ezt így jól gondolom, vagy jól érzem? Közés alatt igen. Tehát, hogyha úgy tudunk lemenni a pályáról, hogy igen, itt voltak heten, vagy öten, vagy akár ahányan éppen vagyunk, és tulajdonképpen nem kellett őket észrevenni, mert teljesen jól lehozták a mérkőzést, akkor vagyunk rendben. Egyébként ez a csillogás, meg hogy milyen jók voltunk, ezt miután a házon belül elintézzük, tehát megoldjuk, vannak rá különböző eszközeink, hogy kiemeljük azt, hogy na, ezt te nagyon jól csináltad, itt még van fejlődési lehetőség.
De igen, tehát magunkat azért kielemezzük a mérkőzés után, de valóban ez az állítás tök igaz, hogy ha úgy jövünk le a pályáról, hogy igazából azt se tudták, hogy ott vagyunk, az jó. Sportszerető emberek fejében, az idősebb generációban még inkább a bíró kifejezés él, a fiatalabbaknál pedig a Én sem szeretem. játékvezető. Igen. És nagyon-nagyon érdekes, tök védhető, érthető, hogy mondjam, voks és szavazat letételeket hallottam már egyik és másik oldalon is. Te melyiket szereted jobban? Én szerint én a játékvezetőt használom. Tehát én a bíró szót nem nagyon szeretem, mert nem, tehát hogy mondjam, nem ítéletet hozunk valaki felett, hanem egy adott játékszituációt döntünk el, és az inkább a játékvezetőnek a definíciója. Saját magatoknak azért kielemzitek a dolgokat, és azért ott, ha kell, akkor egymás meg a saját vállát is meg tudjátok Így veregetni van. azzal kapcsolatban, hogy ki egy adott mérkőzésen, vagy akár egy szezonon belül milyen teljesítményt is tett le az asztalra. A felkonferálásban már elmondtam, hogy játékvezetői bizottság téged választott 2025 legjobb játékvezetőjének. Mit jelent a számodra? Ezt a szavazást egyébként minden évben megtartjuk, és évente ezek a díjak kiosztásra kerülnek. Ugye, ahogy a szövetség Facebook oldalán is látszódott, hogy először is van egy úgynevezett év crewja, ugye ez a 7 játékvezetői pozíciónak a év legjobb játékvezetői díjazottjai. Ugye tudni kell, hogy ezt a szavazást az aktív játékvezetők végzik el. Tehát kvázi a játékvezetők szavazzák meg maguk közül azokat a kollégákat, akik az adott pozícióra általuk az év játékvezető címre érdemesek. És ugye így meg volt rendesen, hogy referee, umpire, most már dumb judge, line judge, back judge, side judge, field judge. Továbbá van nekünk olyan kategóriánk is, hogy az év újonca, illetve az év legtöbbet fejlődő játékvezetője. Tehát ez egy olyan, ha jól számolom, ez 9 kategória, és van ugye a totál kategória, hogy az év játékvezetője. És az meg ugye pozíciótól függetlenül oda bárkire lehet szavazni. Meglepődtem, az igazság. Én egyrészt nagyon köszönöm a játékvezetői társaságnak, hogy engem szavaztak meg a legjobbnak. Megmondom őszintén, én nem éreztem a tavalyi szezonomat annyira kiemelkedőnek, hogy ezt a díjat be kellett volna söpörnöm. Éppen ezért lepődtem meg rajta, és borzasztó büszke vagyok rá, mert tényleg 50 valahány aktív játékvezető közül kvázi ki vagyok emelve, és ugye ennek a következménye most én kell, hogy legyek a játékvezetők arca, tehát ez egy nagyon megtisztelő dolog. Próbálok neki megfelelni, és ez mondjuk egy borzasztó nagy motiváció most nekem a következő szezonra, hogy akkor oké, ti azt mondtátok, hogy én voltam az év játékvezetője, hát akkor drága feleim, én ezt most be is fogom bizonyítani nektek újra. Érdekes, mert ahogyan itt fogalmaztál azzal kapcsolatban, hogy akkor idén is be akarod bizonyítani, ez tipikusan az, mint hogyha valamelyik élsportolót hallanám. A mindset az ugyanannyira maximalista és versengő, mint egy sportolónál, legalábbis a te esetedben, ha jól veszem ki a szavaidból. Akkor lehet, hogy kicsit rosszul fogalmaztam. Tehát nem feltétlenül szeretnék ilyen nagy kompetitív lenni, csak magammal szemben próbálom azt az elvárást támasztani, hogy akkor igen, minden meccsre felkészülten, lehető legjobb ítéleteket hozva, mérkőzések között, hogyha kell videót elemezni, bármi kollégának segítséget nyújtani, akkor az legyen meg. Inkább így kell ezt értelmezni. Nem Értem. pedig úgy, hogy na, akkor most kimegyek, és akkor több zászlót fogok dobni, mint te, mert én akarok lenni az évjáték vezetője. Van ilyen díjunk is, de ezt csak poénból osztjuk, Aha. különböző statisztikák alapján, hogy a legtöbb zászló, a legtöbb yard, a kidobott, nem is tudom, zászlónként a legtöbb yardot, tehát a 15-ösök specialistája, tehát vannak ilyen díjaink is, de ezeket inkább poénból csináljuk. Egy kicsit evezzük vissza azért a komolyabb Jó. területekre. Elindult a 2026-os szezon, és te már túl vagy az első mérkőzéseden, ez a Budapest Wolves Belgrád Blue Dragons találkozó Így van. volt, és egy HFL újonc csapatot, egy külföldi csapatot kellett dirigálnod egyik oldalról, akik közül ráadásul, ha jól tudom, senki nem beszél magyarul,
Nyilván erre is extrán készülnötök kellett. Mi az, amiben egy ilyen mérkőzésnek esetleg lehet még valami különlegessége? Mindenképpen ugye itt a nyelvtudás az, ami előnyt tud lenni. Szerencsére egy olyan crewval mentünk, akiben a 7 emberből heten, plusz még a nyolcadik a videóbíró, aki volt a mérkőzésen, ő is magas szinten beszél angolul, tehát kommunikációs szinten, sőt, még műhelytitok, az egyik kollégánk még szerbül is tudott. Aztán. Bocsánat, Angolul ebben azért hadd alig kérdezzek bele. beszél. Ez véletlenül így alakult, vagy tudatosan akkor, mivel tudtátok a csapaton belül, mondtad, hogy nagyjából 50-en vagytok, Ja, a tudtátok, hogy ki szervet? az, aki beszél Ja, szerbül, nem. akkor ő direkt... Szerintem azt nem tudtuk. Arról nincs, csak annyit tudunk, hogy ki milyen szinten beszél angolul. Egyébként magunk Aha. között ennyi az, mert ugye hivatalosan mérkőzéseken, hogyha külföldi csapat van, akkor angolul próbálunk kommunikálni. Uh-huh. Természetesen a magyar csapatokkal a magyar mellett, meg hát ugye Magyarországon is van annyi külföldi résztvevő, akár edző, koordinátor, játékos, hogy az angol nyelv az nem árt, hogyha megvan. Egyébként a belgrádi csapat így nagyon nyitott volt, tehát semmiféle komolyabb reklamáció nem érkezett, korrektek voltak végtelenségig, borzasztó kemény játékot játszottak, szabályosan. Tehát ami mondjuk szabálytalan volt, az meg lett büntetve, tehát hogy ebből a szempontból jó mérkőzés volt. És ugye hát azt hadd emeljem ki, hogy 2018 után, ha jól emlékszem, hogy 19-ben még volt, visszajött a challenge és a videós Igen, erre visszanézés pont rá akartam intézménye. kérdezni. És ennek én személy szerint nagyon örülök, mert van egy amerikai, hát nálunk is vannak legendák. Van játékvezető legenda, Bill Lemoniének hívják, ő az NCAA-ben ilyen, hát 1000 pluszos, nem tudom hány meccse van, de 1000 sok száz. És az ő híres mondása volt az, hogy a videós review-tól tökre nem kell félni, mert az a mi barátunk, mint játékvezetőknek, mert ha olyan helyzet van, akkor egy segítség, meg tudjuk nézni, ráerősít arra, hogy jó ítéletet hozzunk, és nem számoltam meg, de talán 5 olyan eseményünk volt is tegnap, amikor igénybe kellett vennünk a videós visszanézés lehetőségét. Ígéretesen hangzik, és azért ez tényleg jó, hogyha ilyen technikai innovációkat is folyamatosan bele tudunk építeni, vagy vissza tudunk építeni a hazai amerikai futballba. Említetted itt a közösséget magát, és Mhm. hogy eddig kicsit talán úgy voltatok megítélve a hazai amerikai focis berkeken belül, hogy ti egy külön kaszt, egy külön csoport vagytok, és mondtad, hogy ez nem így van. Akkor viszont milyenek vagytok? Hogyan írnád le a játékvezetői közösséget? Már csak azért is, mert nem titkolt szándékunk az, hogy új embereket is toborozzunk hozzátok. Akkor nem azért a célból mondom, hogy bárkit is elriasszak, de azért, ha azt mondom, hogy amerikai futballjátékvezető Magyarországon, ha valaki elmegy, annak valamilyen szinten őrültnek kell lennie. Mert, mert igaz, hogy népszerű, nagyon népszerű a sportág, de azért tehát az, hogy játékvezetőként kiálljál a pályára, és biztos, hogy félni fog attól, hogy úristen, mi van, ha rosszul ítélek, mi van, ha szidni fognak. Ezt a fajta kérdéseket benyelni, vagy nem venni róla tudomást, vagy helyén kezelni, ahhoz kell hozzá egy bizonyos szintű kattanás. Hogy kinek való, nagyon vegyesek vagyunk. Vannak köztünk férfiak, nők, ö, egy tűzoltó, informatikus, tehát teljesen vegyes a képlet. Vannak fiatalok, vannak idősek, és mégis az az érdekes, hogy kinek tudnám ezt ajánlani, bárkinek egyébként. Ö, kell hozzá azért fizikum, hogy egy mérkőzést azért végigbírjunk. Nálunk inkább az intenzív szakaszokat felváltó lassú szakasz, aztán intenzív, és ez ismétlődik folyamatosan 2,5 órán keresztül. Mi is fejlődtünk itt az évek során, tehát magamról azt el tudom mondani, hogy ahhoz képest, az emberhez képest, ami 2010-ben pályára léptem, és azt se tudtam, hogy merre van az előre. Most, ahol tartok, és most nem a játékvezetésről beszélek, a saját, akár a magánéletemet is, ha nézem, vagy a szakmai életemet is nézem, nagyon sok olyan pozitívumot, olyan pluszt adott, amit tudok kamatoztatni. Tehát mondok egy példát, amikor
relatíve gyorsan kell, határozottan kiállni valamiért, és azt a dolgot képviselned is kell tudni. Ugye a pályán ebből rengeteg ilyen szituációnk van. Van egy ítélet, azt nekem így fogalmazunk, el kell adni, tehát azt nekem meg kell tudnom indokolni, hogy miért hoztam. Ez ugye, ha lefordítjuk egy munkahelyre, millió ilyen van az életben, és abba ugye nem fér bele, hogy meghunyászkodva, odébb menve, hanem bele kell állni, és ki kell állni a saját igazunkért. Egyébként nagyon érdekes itt a játékvezetőknek az evolúciója, tehát hogy ezt már sokat figyeltük, hogy én ugye, amikor elmentem erre a játékvezetői képzésre, még 2009 telén, akkor én ugye fotelből kikelve, hogy én aztán én tudom a szabályokat, mert annyi NFL közvetítést láttam, én aztán mindent tudok, és akkor szembe jött a valóság, hogy ez egy sokkal-sokkal finomabb, sokkal bonyolultabb szabályrendszerrel körbe támogatott sportág, mint gondoltam. És ugye a nagy pofon az, hogy itthon mi nem az NFL szabályok alapján játszunk, hanem az NCAA-n Egyetemi. alapuló IFAF szabályrendszert vettük át. Mondjuk azt, hogy 95%-ban azonosak a szabályok, de az 5% az azért kihívás tud lenni. És akkor oda mentem úgy, hogy én aztán, én mindent tudok, és aztán utána jött a sok, hogy basszus, én nem tudok semmit. És itt az evolúció, hogy azt vettük észre, hogy egy játékvezető az első, mondjuk azt 10-15 mérkőzésén, akkor mi úgy hívjuk, hogy a videózás. Tehát, hogy nem tudja, hogy hol van, tehát ez teljesen normális. Aztán utána jön egy újabb szakasz, ez nagyon érdekes, körülbelül 50 mérkőzésnél van az, hogy na mindent látok. És akkor jön az a fázis, hogy ő aztán még észreveszi azt is, amit nem kéne, akkor jönnek a zászlóerdők, és ez az egész folyamat körülbelül a 100 mérkőzésnél higgad le a kollega, és onnantól kezdve lehet további ilyen soft skill-eket beépíteni az ő képesség rendszerébe. Folytassuk kicsit onnan, hogy maga a hazai játékvezetői közeg, ez milyen típusú, milyen hangulatú, magáról a játékvezetői testület milliójéről mesélj kérlek. Egyébként egy nagyon jó társaság vagyunk, minden évben megtartjuk ezt a játékvezetői továbbképzést, ezt próbáljuk így a szezon elejé beütemezni, ez körülbelül ilyen február vége, március eleje szokott lenni. Változó helyszínekkel, és akkor ezen a hétvégén, ez egy ilyen kétnapos rendezvény szokott lenni, ebbe belefér az, hogy megfutjuk a kötelező köreinket, tehát minden évben minden játékvezetőnek elméleti és gyakorlati vizsgát kell tennie. Rengeteget videózunk ezeken a továbbképzéseken, tehát kvázi mi is elemezzük magunkat, és emellett pedig azért jókedvűek is tudunk lenni, tehát hogy ezek a továbbképzések szombat esté, ezek azért jó kis bulik szoktak lenni. Van egy játékvezetői zenekarunk, amivel szoktunk ilyen irigy hónajmirigy módjára amerikai futball témában átdolgozott szövegeket előadni a közösségnek ilyen nagy örömére. És évközben is szoktunk szervezni, ezek nem feltétlenül a játékvezetői bizottság elnöksége által szervezett események, de hogy például elmenni paintballozni, vagy karácsonyi bowlingozást is szoktunk tartani. Mondom, egy nagyon jó társaság vagyunk, és bárki, aki szeretettel várjuk, imádni fogja. Amit még el szeretnék mondani, hogy ez egy kicsit ilyen szakmaibb dolog. 2 hetente van egy ilyen rendszeres Zoomos meetingünk, úgy hívjuk, hogy Zebra Vízió, ilyen nagyon jó kis neve van, ahova az egyik kollégánk óriási melót belefektetve rengeteg videót összegyűjt, rendszerez, általában elmúlt 2 hét, 3 hét mérkőzéseiből, és azokból jeleneteket nézünk meg. És ezeknek a jeleneteknek a tanulságait beszéljük át. Tehát, hogy akár játékvezetői jó helyezkedés, vagy itt még van mit javítani, esetlegesen ítéleteket, hogy jó ítélet volt, ez azért nem volt jó hívás, mert, és akkor mindig átbeszéljük, és amit viszont szeretnék kihangsúlyozni, hogy pont emiatt, ahogy mondtad, hogy egy zárt közösség vagyunk, és jó lenne nyitni a nyilvánosság felé, hogy minden harmadik zebravíziónk az innentől kezdve nyilvános lesz. Tehát ez azt Ó, jelenti, hogy bárki, akit érdekel,
akkor ezt a eseményünket teljesen nyilvánossá tesszük. Te mondjuk, ha NFL-t nézel, akkor tudsz ott még kikapcsolni, és csak átadni magadat a játék szépségének, és úgy lárpullár nézni az amerikai futballt, vagy már egy NFL meccsen is ott van benned az a fajta játékvezetői nézőpont, hogy a bírókat figyeled, a játékvezetőket figyeled, és az ő munkájukra is nagyon odafigyelsz? Van egy híres mondás, ugye ebből könyv is készült, az a Ne csak a labdát nézd című. Uh-huh. Ugye ez nálunk különösen magas prioritással bír, hogy egy adott meccsen a labdát nézzük, de amikor én NFL meccset nézek, és mondjuk a saját csapatom játszik, akkor én a labdát nézem. Tehát akkor én a mérkőzésre vagyok kíváncsi, akkor inkább foglalkozom azzal, hogy na, jó játékok lettek-e hívva, hogy reagál, ki hogy reagál, mi a formáció, stb. És szidom a játékvezetőket, ugyanúgy, mint bárki más. Tehát, hogy ez egy teljesen emberi dolog. Tehát, amikor meccset nézek, akkor szurkoló vagyok. De persze előjön a játékvezetői énem is, tehát, hogyha tök egyértelmű valamit kiszúrok, akkor azt ott azért szóvá teszem, hogy igen, az ott az volt. Nagyon fontos, NFL más szabályrendszer. Tehát pontos, mi is belefutunk egy csomószor a málnásba, mert ugye megyünk a saját szabályrendszerünk alapján, aztán pislogunk, hogy hops, az NFL-ben ez kicsit másképp van, Uh-huh. de így az alapokkal azért pici előnnyel azért indulunk. Mindenképpen szeretnék egy olyan kis részt, hogy egy kicsit elmagyarázd ezt a 7 játékvezetői pozíciót. Pontosan ki mit csinál, mi a feladatköre, mik a különbségek a különböző játékvezetői pozíciók között. Ugye van egy fehér sapkásunk, ő a referi. Ő a rossz hírek hozója, tehát ő az, aki kommunikál a közönséggel. Rajta van általában a kihangosító, ő mutogatja el, hogy mi történt, mondja el a szabálytalanságokat, hogyha történt, illetve elmondja, elmagyarázza azt, hogyha valamit be kell jelenteni, hogy most mi történt. A fehér sapka nem jelent hierarchiai felsőbbrendűséget ítéletek meghozatalában a mi sportágunkban. Tehát itt egy adott szituációt az adott területért felelős kollégák fogják eldönteni, a referi, a fehér sapka, ő csak kiáll és elmondja. Ő azt a 7 embert, aki a pályán van, őket menedzsli. Mérkőzés előtt is, mérkőzés közben is, ha tud, akkor odafigyel rájuk, jó esetben bíztatja is ezeket a kollégákat, de felülbírálati joga nem nagyon van. Maga a 7 pozíció az úgy épül föl, hogy van a fehér sapkásunk, mondjuk legyen egy hosszú passz, mert ezt a legegyszerűbb, ezt mindenki látja a pályán. Uh-huh. Ugye az irányító mögött helyezkedik mélyen a referee, az ő felelősséget. Ha passzjátékról beszélünk, akkor az irányító és környéke. Vele szemben helyezkedik el, körülbelül hogy a falak túloldalán, fekete sapkában, középen az umpire, ő a falakért felel. Ami ott a falban történik, ott történnek-e olyan dolgok, amire felügyelni kell. Van 2 vonali bírónk, az egyiket onnan tudjuk felismerni, hogy ő irányítja a láncot, idéntől kezdve down judge-nak hívjuk, és vele pont szemben a sajtópáholy, tehát általában a kamerának háttal, de mindig a labda indításától, tehát a scrimmage line-on áll, ő meg a line judge-nak hívjuk. Ők ketten felelnek azért, hogy mi történik ebben a labda szélességű neutrális zónában. Tehát ők elég sok mindent figyelnek ebben az esetben, a snap pillanatát, formációt, bemozdult-e valaki, apaszt az irányító a zóna mögül, vagy elől dobta el, keresztezte a passz a neutrális zónát, tehát nekik elég sok feladatuk van. Van a back judge, ő középen van a pályán, 25 yard mélyen a labdához képest. Játékvezetők safety-je, vagy Uh-huh. igen, tehát így tudnám hívni. Az ő felelőssége maga előtt tartva a játékot, ilyen nagy perifériás figyelésre van neki szüksége, és van 2 vonali mélységi játékvezetőnk, a sajtópáholy oldalán van a field judge-nak hívjuk, a sajtópáholy túloldalán side judge, gyűjtő fogalmat deep wingnek hívjuk, ők pedig az ilyen nagyon hosszú passzoknál a passz sikerességének a megítélése, a gólvonal is az ő felelősségük, hogyha hosszú passz van,
Az a filozófia ennek az egész játékvezetői mechanikának, hogy ha lehetséges egy eseményt legalább ketten figyeljenek. És akkor innentől kezdve, attól függően, hogy hova érkezik ez a passz, vagy merre fejlődik fel a játék, le van írva, hogy melyik játékvezetőnek éppen adott játékszituációra hogyan kell reagálnia. Nagyon-nagyon sok téma kapcsán még itt mélyebbre tudnánk ásni, és még bőven vannak itt olyan területek, amikre egyáltalán rá se kacsintottunk. Most a beszélgetés után kimerem jelenteni, hogy túl ritkán készülnek játékvezetővel interjú, csak úgy akár az amerikai futballtól függetlenül is. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál és rendelkezésre álltál, Én és köszönöm, hogy meghívtatok. Ez is megtiszteltetés, ugyanúgy, mint a játékvezetői díj. alig, ha nem fogunk még téged hívni, meg kollégáidat is. Úgyhogy Nagyon köszönöm szépen szívesen. még egyszer, hogy itt voltál. Mi is Nézzük, köszönjük. Sziasztok, jó éjszakát, és mi is emberek vagyunk. köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok!